Szerintem Magyarországon a legszebb szó nem más, mint az édesanyja. Szerettem a mesédet, mert egy nagyon jó program volt. Minden igen a hajad. Nekem a meseprogram kikapcsolódás jelente, és gyermekeimnek szoktam azóta is sokat mesélni, azokból a mesekönyvekből, amiket kaptunk. És a gyerekek is a képek alapján, a kislányom szokott róla mesélni. Szóval nagyon jó volt ez a meseprogram. Köszönöm. És nagyon örülök, hogy mindenki itt van. Ma egy nagyon boldog nap számunkra, szerintem néhányunknak, mert azt ünnepelünk, hogy azt, amit az édesanyják csináltak, tettek Bakson a gyereküket. 9 hónap keresztül jártak rendszeresen minden héten a meséprogramra, és ebben a programban igyekeztek tanulni azt, ami kell a gyerekeknek. Olvastak a mesékönyveket, megbeszéltek a tartalmát, megbeszéltek a neveléspontokat, és nem csak lelkileg fejlődtek, hanem a kézi munkában is ügyeskedtek, ami később meg lehet tekinteni. hogy a baksi nők mindenféleképpen kapjanak valami olyan programot, amivel a gyerekeikkel, a családjaikkal közvetve szintén történik valami pozitív dolog, nem csak velük, és amivel a nők szerepe egy kicsit megerősödhet a közösségben. Ez volt az egyik cél. A másik pedig az, hogy fölkészüljenek az anyukák arra, hogy a saját és a gyerekeik képzésébe tovább tudjanak lépni, úgyhogy a program végére a szociális gondozó és ápoló képzést illesztettük, de hogy ennél sokkal hamarabb fölébredt bennetek a vágy arra, hogy tanuljatok, úgyhogy már olyanok is vannak, akik részt vettek képzésen, a NOSZA települési szolgáltatón, vagy olyanok is, akik a mesélés anyukák közül már építőipari képzésen voltak, vagy éppen a napenergia hasznosító szerelősegéd képzésen. Úgyhogy azt gondolom, hogy amit a baksi asszonyok letettek az asztalra, hogy ezt szokták mondani, példanélküli Magyarországon. És köszönöm szépen, hogy én segíthettem. Kezedbe teszem a fénylő kulcsot, hogy meleg legyen és várjon az otthon. Indulj hát és hívd magaddal a gyerekeket, hogy kezükbe tehesd a szeretetet. Thank you.
Azért szerettem a mesédre járni, mert jó volt beszélgetni és mesélni. Nekem a mesét önbizalmat adott. Azért szeretem a mesédre járni, mert új barátokat szereztem, jobban kijövök velük, mint eddig, elütöttük az időt, ennyi. Gyermekként álmodtam, és azt hittem úgy lesz. Hittem az életben, és nem fájt a szívem. Tudtam, hogy én váltom meg majd a világot. Láttam a jövőmet, és semmi sem bántott. Lelkemben mindig ott volt valami dallam. Tudtam, hogy elmondhatok bármit egy dalban. És hogyha szeretném, elszállok innen. Ez a dal majd repít, a szárnyán visz engem. De miért csak én repüljek, hogyha más is szállhat? De miért ne adjak dalban szárnyat az egész világnak? Ez a dal muszáj, és lehet, hogy téged megtalál, így megismerhetsz engem. De mi az, amire szívem vár, én ezt szállok el dalban. Magasan repülök most feléd, neked adom egy dal, és vele együtt a szívem is tiéd. Csalódtam sokszor már, és sok mindent bántam, amiből én inkább a magasba vágyom. Hiába mondanád, hogy nem hiszel bennem, én akkor is tudom majd, hogy mit kell tennem. Addig, amíg szólalok az én szívemben, addig gondolatban szárnyalok a fellegekben. Mindig várok rá, még van elég erő a szívemben, soha nem adom fel. Ne is kér, ezt nem teszem, mindig harcolok érted. Küzdeni fogok, még bírja szívem, nem adom fel, hiszen mindig küzdeni kell. Küzdeni kell. Otthon van még egy nagyfiam, a Jóska, és minden nap hazaviszem a mesekönyvbe. Azért szeretem a mesélprogramban járni, mert tanulságos volt a számomra, sokat tanulhattam, és átadhatom a gyermekeimnek a tudásomat, ismert anyagokat, fejlesztettem a gyermekeim tudását, önbizalmat adott nekem, és amit szintén ugyanúgy átadhatom a gyermekeim számára. Köszönöm szépen, hogy ide járhattam. Azért szerettem a mesédre járni, mert sok barátot szereztem, jó hangulat volt. Én azért szerettem járni, az az igazság, hogy sokat kellett tudnunk tanulni sok mindenről. És én egyet értettem az egyik csapatommal is. Mi jó csapat voltunk, és azt szeretnék, ha tovább menne, tovább működne ez a program. Ennyit. Nagyon szerettem ezekkel az anyukákkal dolgozni, mert nagyon sok szeretetet kaptam tőlük. Egy élmény volt ezekkel az édesanyákkal együtt dolgozni. Itt vagyunk Pakson, ünnepelünk a sikeres végzés a mesétprogramra. Nagyon örülök, hogy nagyon jól sikerült itt.
31 anyuka végezte a programot, és azért a legjobb örülök, hogy most már behoztunk a kultúrát minden otthonába. És minden anyuka minden este olvas a gyerekeknek. És ezzel egészen változik a jövő a gyereknek. Köszönöm. Nagyon szerettem a mesétre járni, és remélem a továbbiakban is lesz majd ilyen jó program, amin majd tudunk szerepelni.